Karácsonkor by Sándor Petőfi. Read in Hungarian. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Én hozzám is benézett a karácson. Tán csak azért, hogy bús orcát is lásson, és rajta egy pár reszkető könyűt. Menj el, karácson! Menj innen sietve, hiszen családok ünnepnapja vagy te, s én magam egyes egyedül vagyok. Meleg szobám meg gondolattól elhűl. Miként a jégcsap függ a házeresztről, úgy függ szívemről ez a gondolat. Hely, be nem így volt, nem így néha napján. Ez ünnep sokszor bevígan virrat rám apám, anyám és testvérem között. Ó, aki együtt látta egy családot, nem mindennapi boldogságot látott. Mi boldogok valánk, mert jók valánk. Embert szerettünk, és Istent imádtunk. Akármikor jött a szegény, mi nálunk vigasztalást és kenyeret kapott. Mi lett a díj? Rövid jólét múltával hosszú nagy ínség. Tenger, melyen által majd a halálnak révéhez jutunk. De a szegénységén nekem nem fájna, ha jó családom régi lombos fája úgy állna még, mint áll a hajdonán. Vész jött a fára, mely azt szétszaggatta, egyek keletre, a másik nyugatra, s északra a törzs, az öreg szülők. Lelkem szülőim, édes jó testvérem, ha én azt a kort újólag megérem, hol mind a négyünk egy asztalhoz ül. Eredj, reménység, menj, maradj magadnak, oly kedves vagy, hogy hinnem kell szavadnak, ám bár tudom, hogy mindig csak hazudsz. Isten veled, te szép családi élet, ki van rám mondva a kemény ítélet, hogy vágyam űzzön, de ne érjen el. Nem nap vagyok én, föld és hold körében, mint vészt jelentő üstökös az égen, magányos pályán búsan bújdosom. End of Karácsonkor by Sándor Petőfi. Read by Diana Meulinger.